Gyere, megnézzük. Na, na, ni, na, na, na. Dani, mit hozott a Jézuska? De te. Mit hozott a Jézuska? Ezt arrébb rakjuk, mert ezt még eszed. Ó, Dani. Mi ez? Egérke? Cici? Ebben fogadjunk megint kell egy 8 darab elem. Ó, Dani, mi ez? Egérke? Ha. Pedig ez mozgatjám a szemét, csak a fülét. Csak kell bele elemet rakni, baba. Ó, Dani. Még óra is van rajta. Ó, Dani. Halló? Behívjuk az apát? Nézzük meg a többi ajándékot is, baba. Jaj, de tekes. Ez kiürült. Nézzük a többit is. Nézzük csak meg, mit hozott a Jézuska. Rajtul az ajándékod, de drága. Ennyit az ajándék. Te, figyelj csak. Ó, de mi van itt? Ó, de... Mi ez, Jászlén? Mi ez? Mi ez? Baba. Hát miféle baba ez? Édeni, milyen baba? Mi ez? Adsz neki puszit? Ez az új babád. Puszi? Szereld meg a babát. Ott a szeme. Hol a szeme a babának? Anya, Okos feje. Okos feje van ott a babának. Hol a szeme? Nem, de kéne, gyere ide. Itt van, ez csak. Oda